Sziasztok, Enikő vagyok, az LTK nagykövete, és itt van velem Noncsi. Sziasztok! És ma vele együtt fogunk itt golyatréninget tartani az LTK-n, méghozzá a gyógytornászok számára. Hogy érdekel titeket, hogy néz ki egy ilyen, akkor tartsatok velünk! Itt van velem Goldbach Julcsi, ennek az egész golyatréningnek úgymond a szülő anyja és a kari felelőse is. Sziasztok! Lenne egy olyan kérdésem elsőként, hogy mégis mikor alakult meg ez az egész program, és mi volt az alapterve, hogy ezzel mit adjatok át az elsősöknek? Az volt a célunk, hogy csökkentsük a lemorzsolódást, hogy minél több hallgató a rendes képzési ideje alatt meg tudja lépni azt, hogy ő diplomát szerez, és ez a projekt 2018-ban indult, akkor még csak itt a pécsi hallgatóknak tudtuk megszervezni a gólyatréninget, és aztán szépen kinőtte magát, és tavaly óta már minden 4 képzési központunkban zajlik a gólyatréning. Ugye itt eleve az a cél, hogy tréning módszereket alkalmazunk, ne a klasszikus frontális oktatást, hanem egy saját élményen alapuló tanulást kapjanak a hallgatók, és a trénercsapat, aki ezt összehozta, Visontai Kovács Dalma volt, aki ezt az egészet elindította, ő kezdte fölépíteni, hogy ennek legyen egy íve. Ugye az egész gólyatréning úgy épül föl, hogy az elején van még egy csapat ismeretlen ember, aki feszült, és azt se tudja, hogy hol van, nem ismerik egymást, ugye a gólyatáborban nem mindenki megy. Aztán, ahogy szépen halad előre a tréning, először párosba beszéltetjük őket, aztán még több gyakorlat jön, és a végén eljutunk oda, hogy már kis csoportban is jól tudnak funkcionálni. És a nagyon érdekes élmény, amikor egy vadidegen 12-16 fős csapattal találkozol először, síri csöndbe ülnek a terembe. Aztán, ahogy véget ér a tréning, azt látod, hogy mosolyognak, ölelgetik egymást, bőszen beszélgetnek, tehát, hogy tényleg megtörténik az a csoda, hogy végre tudnak egymáshoz kapcsolódni. Hosszú távon az a cél, hogy azok, akik így összeismerkednek, létrejön közöttük egy kapcsolódás, ők nagyobb valószínűséggel 8 fél év alatt tudják befejezni a képzést, hiszen van hova forduljanak, van kitől kérdezni, és ennek óriási jelentősége van, sőt vannak olyan csapatok, akik együtt is maradnak, és a végzés követően is tudnak egymáshoz szakmai segítségért fordulni. Ez egy nagy ajándék. Egészségügyi hivatásokra készítjük fel a hallgatókat, aminek a központi eleme az empátia. Az, hogy előítéletmentesen tudjunk a másik emberhez fordulni, és ezáltal a saját személyiségünkkel is tudjunk gyógyítani. És ezért van egy ilyen, mi Leilának hívjuk ezt a gyakorlatot, ez erre van kihegyezve, hogy megéld azt, hogy bizony előítéletes vagy te is, és hogy ezzel nincsen gond. A lényeg az, hogy megdolgozd, hogy ebben szembesüljél. Van egy olyan gyakorlatunk, ami az információ áramlás fontosságára hívja fel a figyelmet, hogy tiszta forrásból táplálkozva tegyél föl kérdéseket, tehát mindig a megfelelő forráshoz fordulj. Mert hogy az információ, ahogy átcsatolódik, minél több emberen, annál jobban torzul. Ez igaz a tananyagra, de igaz mondjuk egy tanulmányi osztályos információra is. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, további tartalmainkért iratkozzatok fel ide a YouTube csatornánkra, valamint kövessétek be a többi social platformunkat is, amik mind megtalálhatók a leírásban. Sziasztok!